Hegedű. A hegedű csodálatos hangon szólalt meg a koncerten. The violin sounded wonderful at the concert. Szintetizátor. A szintetizátor modern hangzásokat hozott a zenekarba. The synthesizer brought modern sounds to the band. Zongora. A zongora a szoba közepén állt. The piano stood in the middle of the room. Trombita. A trombita hangja messzire hallatszott. The sound of the trumpet was heard from afar. Gitár. A gitár az egyik legnépszerűbb hangszer. The guitar is one of the most popular instruments. Fuvola. A fuvola lágy dallamokat játszott. The flute played soft melodies. Cselló. A cselló mély hangjai szépen kiegészítették a zenét. The deep tones of the cello beautifully complemented the music. Szaxofon. A szaxofon szóló lenyűgöző volt. The saxophone solo was impressive. Tuba. A tuba a kedvenc hangszerem. The tuba is my favorite instrument. Orgona. Az orgona hatalmas és lenyűgöző hangszer. The organ is a huge and impressive instrument. Dob. A dob minden modern zenekar elengedhetetlen része. Drums are the essential part of any modern band.